Erről nem tudok. Édesapám, már tudom, mi lett. Gömör megyei édesapám, és valami betűcserével hirtelen görög. Szép fekete hajú volt édesapám. Műfajt úgy hívnak, hogy sördal. És ebben nem a sörről énekelnek, hanem dicsérik a rokonságot. Azt mondják, ha két testvér egymással valamiért összevész, akkor össze tudják énekelni őket, megbékítik őket. Ezt hívják sördalnak. Na, ez izgatott engemet. Itt jobbra tőlem a közönséget, és először is eszembe jut, amit egy jóra való mesterem mondott, hogy én úgy voltam vele, fiam, mikor láttam úgy, hogy gyermek kicsi, hát törekedtem, hogy elébb lefektessem, és aztán mondjak így jó mesét. Akkor láttam, hogy a Leánka 16 esztendős. Igyekeztem, hogy elébb mondjak így jó mesét, és aztán ügyesen lefektessem. Hát az asszonynál, fiam, ott nincs mese. Hát azt mondta egy öregecske, hogy valamikor a Jóisten letekintett a mennyékből, és hát látta, hogy egy ember ugye el van formátlanodva, annyira esze van menve, hogy már csak a szemei vannak, még a keziből valami. Hát azt mondja, egy éppen arra lépő kisangyalnak, látod te azt az embert, aki a mértéktelen esze van menve? Ne, az annyira kíváncsi, láthatná a poklot s a mennyországot, az emészti. Na, azt az embert vidd le a pokolba, hozd fel a mennybe. Ő az egy. Lássa meg, hogy ugyan valóst mi a helyzet ott le, s itt fel. Nem, hogy tanyítsák, meg megfestik, hanem ugyan valóst. Jó, rendben van. Trombitát elhanyította, kicsi angyal lepcsegett a szárnyával, tempózott, mert érezte, hogy a föld vonzani kezdi. Az egyik tolú, még gyengén volt megforva, kihullott a többi közül, hát a sokkal később esett le a földre, de ebből lett az igazi irodalom, ez viszont most mindegy. Na most, jön az angyal. Kocogta, nyitsa az ajtót, ez a szem, s még valamennyire kéz ember. Ember, nem te vagyok kíváncsi? Hát nincs rám írva, azt mondja, csak szemem van, s még a kezemből valami. Hát de igen, na akkor megyünk, ha kapackodj meg. Hopp! Ezt többször nem mutatom, felkavaró, figyelj. Hopp! Elkapta azt a csontos bokáját az angyalnak. Angyalban ritka az ilyesmi. Hopp! Elkapta! Az angyal tempózott, felszállt, de csak azért, hogy furódjon belé a laza, barna erdei talajba. Tekergették a nyakikot még más helyett is. Az idén nem vetettek. Tám még ott tavaszt se várják. Milyen mucsok világ. Ezt mondták. Tovább zuhanta. Ott voltak a sárga földbe. Tudjátok, kik vannak ott? A sohasem szomjasok, a bortokok, a korcsomatiprok. Mert a nápolyi nyelvjárásban az ember faltól falig rúg be. Tudod? Szűk utcán hogy tudsz berúgni? Előjő valaki, hátul háha valaki, csak így nő. Ez az ő dolgi. De ott volt már most Kecsere-Gyárfás bácsi. Azért Kecsere-Gyárfás, mert úgy hitták, gyárfás. Így volt nő, egybe futította a szemét, sokáig nem akarnám mutatni, mert szinte elfelejtem, hogy melyik mesémet mondom. Intett neki zuhantába az angyal a reggeli fél litres üveget, fél decisre változtassa át, aztán jobb lesz. Az öreg intett, hogy hát könnyű beszéd. De nem könnyű ám azt megcsinálni. Tovább zuhantak, ott voltak a Veresföldbe, Kumbélo, vasokszidot nyomott Stalin szájába, de most mindegy. Tovább zuhantak, ott voltak a pokolnak tornácán. Éj barátom, mekkora kapu!
Nagy diófa kapu, hát oda csapatoslak szoktak bejárni, kell a nagy kapu. Dengetnek, hogy vajon filin fekszik-e a portás. Mert idővel a csontvelőbe a süketség beléköltözik. Béla bácsi mondta, mikor feleződik a gyengébbik nemhez való húzalom, amikor a lumumba jő magától, meg a spájzmirigy, de ez most mindegy. Na most! Nyílik a nagy kapu, gyírbontalan, nagy formátalan kapu, éj barátom, de még a kapus hogy nézett ki. Elő volt a nyelve, ő csak lépett utána. Megáll! Azt mondja, Sáti! Mit keresel itt, kis angyalom? Azt mondja görözdölös hangon. Én, azt mondja az angyal, ez itt né. Ki? Nézd meg, itt van. Keresi a szemével az ördög, hát nem kis munka volt. Hol van itt még valaki? Mikor meglátta? Fokhagyma irgalmaz. Hát ugye valamiben hinni kell. Azt mondja, ki ez, mi ez? Hadd el! Ez kíváncsi. Odábbál az ördög, legyen hála jó Istennek, meg különben az én mesém elakadna.